Köszöntöm Önöket, a Pécs TV keddesti híradóját látják, legfrissebb híreink következnek. A múlt hét folyamán készült el a Makai út és a Páfrány utca kereszteződésénél újonnan kialakított balra kanyarodósáv. A Szigetvár felől érkezőknek így már lehetőségük adódik Magyarürök felé elkanyarodni a főútról anélkül, hogy azt a bolgár közön keresztül tennék meg. A forgalom ugyanis már elviselhetetlenné vált az ott lakók véleménye szerint. Ezért volt szükség az intézkedésre. Az autósok számára egy régóta bosszantó probléma oldódott meg az elmúlt hetekben Uránváros és Patacs határán. A hatos útról ugyanis eddig nem lehetett a Páfrány utcába balra kanyarodni, ezért a sofőröknek más utat kellett választaniuk. Akik például a közelben lévő áruházak felül érkeztek, és Magyarürökbe, Rácvárosba vagy Patacsra szerettek volna eljutni, a legtöbb esetben erre a bolgár közt választották, ami azonban igencsak megnövelte a szűk kis utcaforgalmát. A kialakult helyzettel kapcsolatban az ott lakók a terület képviselőjéhez fordultak még 2 évvel ezelőtt, hogy találjanak valamilyen megoldást a forgalom elterelésére. Az ottani lakosok kerestek meg azzal, hogy csináljunk valamit, mert ez már tűrhetetlen, és ez valóban tűrhetetlen. Tehát ami a bolgár közön keresztül zajlik forgalom, az ott élőknek elviselhetetlen. És nekem, mint képviselőnek elsősorban az ott lakók érdekeit kell képviselnem. Vonatkozik ugyanúgy ez a Rácvárosi útnak az elejére, ott is tűrhetetlen a forgalom. És innen jött az ötlet, hogy ezt a forgalmat valahova el kell vinni. Erre tűnt jó megoldásnak, hogy a Makai István úton lehetővé teszik az északi irányba való haladást. A tervek szerint pedig a bolgár közt egyirányúsítanák a Rácvárosi út felől. Ez utóbbi forgalmi rendváltozásnak az engedélyeztetése még folyamatban van, mondja Ágoston Andrea, mivel ezzel egy időben szeretnének több problémára is megoldást találni az utcában. A bolgár közzel kapcsolatban ugye probléma még a gyalogos közlekedés, mert ott gyalogos közlekedés is zajlik. Ugyan kiraktunk egy megállni tilos táblát, de ugye nagyon sokan az autósok közül ezt nem veszik figyelembe, már eddig se vették figyelembe, és az utca keresztmetszete olyan szűk, hogy 3 méter 75 centi, tehát nincs meg a 4 méter. Na most itt tulajdonképpen járdát kialakítani, gyalogjárdát szinte lehetetlen, mert akkor annyira leszűkülne az út keresztmetszete, ami ugye a járművek számára a rendelkezésre állna, hogy az meg már veszélyes lenne, úgyhogy most ez az a probléma, amin gondolkodunk. A gyalogos forgalom kialakítása itt tehát még várat magára, az egyirányúsítást azonban szinte biztos, hogy be fogják vezetni. Erre nagyjából 1 hónap múlva kerül sor, így az autósoknak számítaniuk kell arra, hogy ősztől kezdődően az áruházak felől már egyenesen nem lehet majd behajtani az utcába. Augusztus 19-éig van idő arra, hogy leadják a pécsi időközi választáson induló jelöltek az ajánlóíveket. Eddig 4-en vették fel, és 3-an adták le a dokumentumot. Fűr Csaba, a Péterfi Attila Pécs Jövőért Civil Egyesület, Kővári János, a Fidesz-KDNP ÖPE, valamint Horváth Sándor László, a Mi Hazánk képviselője gyűjtötte össze a jelölté válláshoz szükséges számú ajánlást. Az egykori fideszes Körömi Attila függetlenként szintén felvette az ajánlóíveket szombaton. Októberben lesz a 4. Pécs Pride. A felvonulás a 48-as térről indul és a Széchenyi téren ér véget. Az esemény szlogenje ezúttal az, hogy legyetek bátrak, áll a szervezők sajtóközleményében. A Pécs Pride-ot a Freedom of My Identity emberi jogi fesztivál részeként rendezi meg a Diversity Youth Network. Az egyhetes fesztivál alatt rengeteg programmal, szemináriummal, workshoppal, kerekasztal beszélgetéssel és kulturális rendezvénnyel készül a szervezet. A szervezők szerint mindkét program lehetőség arra, hogy felhívják a figyelmet az emberi jogok fontosságára,
és a társadalmi elfogadás jelentőségére. Emellett platformot biztosítanak a különböző kisebbségek, marginalizált csoportok és döntéshozók közötti párbeszédhez. Céljuk, hogy mindenki biztonságban és megbecsülve érezze magát, függetlenül attól, milyen identitással rendelkezik. Magyarország egyetlen Budapesten kívül tartott Pride-ját október 19-én rendezik meg. Bronzérmet nyert csapatban és 6. helyet szerzett hip-hop duóban a magyar cheerleading válogatott Splitben az egyetemek cheerleading világbajnokságán augusztus 4-én. A csapat 18 tagjából 16-an a PTL hallgatói. 13 ország sportolói méretették meg magukat a versenyen, Ausztrália mellett a tengeren túlt az USA és Kanada, Ázsiát Japán, a cheerleadingben is nagy hatalomnak tekinthető Kína, valamint Tájván, Európát Bulgária, Horvátország, Litvánia, Svédország, Szlovákia, Szlovénia és Magyarország képviselte. Hip-hop csapatban a kínaiak vitték el az aranyat, a második Ausztrália lett. Híradónk végén néhány szó az időjárásról. Szerdán túlnyomóan napos idő lesz, számottevő csapadék nem várható. A legmagasabb nappali hőmérséklet 34 fok lehet. Önök a Pécs TV híradóját látták, köszönjük megtisztelő figyelmüket. Friss hírekkel legközelebb holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk majd. Viszontlátásra!